Sziasztok, itt vagyunk a Not So Berry következő részébe, és mint az előző részben, vagyis a Walt Disney-ben mondtam, hogy innen, hogy ezt volt a kettőt fogom, vagyis megpróbálom mind a 10 generációt végigcsinálni. Egyelőre más videót addig nem is tervezek, amíg ezekkel nem végzek, mert már nagyon régóta megy, tehát a Not So Berry, meg már nagyon-nagyon régóta, úgyhogy... Jaj, tényleg, hát nekünk itt van a kutyusunk, Coco, de akkor már ő nem halhat meg. Lehet, hogy... De miért mérges? Dühös. Fáradt. Hát akkor fektesd le. Ja, most oda viszi. Jól van. Szülői gondoskodás. Most gondolkozom, hogy mit is kell neki csinálnia. Neki a tudós karriert kell elérnie. Akkor tényleg az életcélt kell neki. Ó, már megyünk is? Jó, hát menjünk. Menjünk dolgozni. Na nézzük, üdvözlet, oké, üdvözlet. Amúgy hanyadik szinten vagyunk? Negyedik. Oké. Analízis gyakorlása. Hú, de fáradt vagy, hú, de fáradt. Van neked valami, amivel... Ó, dehogy, vagyis dehogy, na, szóval, na, van bőven. Úgyhogy egy kicsit rácsolunk. Mi van még neki itt? Meg éhes, azon tudunk segíteni. Hát lefeküdt aludni. Hát de kellj fel, hé. Hát dolgozni jöttél. Na. Ó. Ez micsoda? Összpontosító. Akkor azt is megitatjuk vele. Úgy fog majd... Ambrózia feltámasztott. Tudtam én. Ez meg romlott, akkor ezt ide kidobjuk. Jó, akkor még ezt is üd meg. Jó, és utána még el kéne jönni valamit enni, de lehet, hogy gyors feltalálunk egy szatelitet. Ha van hozzá, elég nincsen, gondoltam. Fém kell hozzá, meg kristály. Hát akkor majd lehet ki kell menjünk. Jó, viszont az analízist azt gyakorolhatná, de itt tudsz enni egy kis, gyere gyorsan, egy falatnyi ételt, egy szendvicset. Gyere, egyél magadnak egy kis kaját. És akkor majd még tudsz gyakorolni utána, megetted. Nem építettünk itt egyébként, vagy itt nem... De, itt van, építettünk. Aha, jó van. Rakétát, erre gondoltam. Evanna. Ó, pont Evanna. Beszélgessünk Evanna, merünk. Mi beszélgetésbe kell Evannal? Jaj, ott volt, gyere vissza. Mennyi interakció van már itt. Gyere, és kérünk tőle majd izét. Gyere, hova mentél? Ne, hagyj békén. Menjél vissza. Menjél. Nem hozzuk ide őt meg. Hát meg azt sem takar. Egyébként a házastársakkal nem kell foglalkozni, szóval az nincs. Az elemeket kell... Na most... Jaj, most hol van? Ja, most ő ide jön? Aha. Jaj, mert vegetáriánus, én megetettem ilyen húsos vizével. Jaj. Jó. De az... Nem menj már el. Mélyen beszélgetünk most. Olyan mélyen, hogy... Te ezt el se hiszed? Jaj, bocsánat. Megetettem. Na hát, mindegy. Na, beszélgessetek. Úgy látom, hogy ti azért egész jóba vagytok. Utána kérhetünk tőle egy fémet is. Meg egy kristályt is. Szerintem biztos fogadni nekünk, főleg, hogyha... Aha, kaptunk egy türkiszt. Aha.
Vagyunk még valakivel jó, mert akkor három, ha három embert, aha, vele is. Gyere ide akkor, hát még ő is ad nekünk. Jó, akkor... miről beszélgessünk vele, hogy dicsérjük meg a ruháját, gyere ide. És még egy közben megdicsérjük, kérünk tőle is valamit. Egy fémet, meg egy kristályt. Vagy folytva kérte váltok, most már nem tudom. Egy kvarcot kaptunk. Ó, szegénynek nagyon kell. Egy fémet tudunk kérni tőle. Hát jó van, de aztán nem vagyunk valami nagy izék. Veled meg nem is vagyunk jóba. Nem gyűjtöttünk annyit, hogy esetleg... Még mindig nem. Két fém kéne, meg egy kristály. Az a baj, hogy ezzel meg olyan sok elmegy, hogy ez így nem lesz jó. Gyere. Jó, maximum majd csinálunk valami. Hát semmit, mert semmi nincsen konkrétan, tehát igazából ez a munka, ez nem lesz valami nagyon jó. Analizálj egy fémet. Na, az azért már... Na jó, most már elég legyen. De most analizálunk egy fémet, akkor az megint elmegy. De mindegy, más úgy sem tudunk csinálni. Kollekció. Analizálása. Analizáld le. Reméljük azért ez nem megy tönkre. Figyeljetek, most evett, és már éhes. Jó, hát közben elrontotta a hasát. Nem baj, hát most ezt kibírja, mert igazából nem sokan a munkájából. Ennyi ez. 2 óra. Semmi. Hát már az összpontosítás is elmúlt. Jaj, de jó. Alabástrom. És lett még egy... ez. De jó, akkor gyere csak ide. Akkor most már tudunk föltalálni. Még nem, mert még van, még két fém nincsen. Még két fémet kéne kérni, de úgy kéne kérni gyorsan, és akkor egy kicsit lehet túl fogunk maradni, tovább maradunk, hogy kérjen fémet, gyere, gyere gyors, kérje fémet, gyere. De rohanjál, de nagyon sürgősen, és ezt bemaradunk sokáig. Akkor már, hogy biztos jó lesz. Jó, tőle kértünk már fémet? Na dühös ránk. Vagy rá, valakire dühös. Oké, kérünk tőle is fémet. Igen, ezt kaptunk egy fémet. Köszi. Nina Caliente, kedvencünk, ugye? Na, adjál már nekünk te is egy fémet. Ugye, nem vele akarsz, hanem vele. Egy fémet, léci, adj egy fémet, aztán mehetsz enni, aztán elmennek. Ugye te adsz nekünk egyet. Nem tudom, hogy vagyunk veled, de... Ah, adott. És mi mindig... Na, álljatok. Akkor lehet nem záródott le a beszélgetés még. Menj ide. Hát nem hiszem el, hogy itt még mindig, pedig szerintem most már van 3 fémünk. Tuti. Gyere. Még kérünk tőle egy fémet. Hát, hogyha így most már biztos jó lesz. Igen, adott egyet. Ah, és végre. Gyere, hagyd ott a beszélgetést, mert akarunk gyors egy... Még éppen.
Közben Jacob hazatért. Ezt most már kibírod, meg kell csinálni, kérlek, egy óra. Ugye ez hamar készen van. Ó, már csinálja, oké. Jaj, de elromlotta. Elromlott. Javíts meg. Nem hiszem, ezt nem hiszem el. Ezt nem hiszem el. És így jöttek el, mire megjavítja, meg vége a munkának. Gondoltam. Jó, hát nem jött bele a földön kívüli, meg nem robbantottuk fel a labor, de ettől függetlenül nem volt sikeres a mai nap. Jó, hát menjél, egyél valamit. Hát, se nem léptettek előre. Jaj. Hogy hív? Ja, hogy ő a Jacob. Meg Arnav. Aha. De üsse meg a plüss. Miért akarod meg? Na gyere, üss meg. Üsd meg! Mennyi üssél? Éhes vagy? Éhes vagy. Jó van. Van itt valami kaja szerintem. Ugye megnézem, hogy kinyitjuk. Narancslé. Nem jó narancslé? Nem tudtam kirakni, de valami. Na, engedd már el. Nem. Valamiért nem akart elengedni a egerem ezt a... Lehet egy kicsit... Lehet egy... Akkor várjátok, akkor tegyem. Ha most oda sikerült, bocsi a föld, de nem direkt egyébként, de... Gyere, egyél egy makaronit. Totálisan gyerekeknek való. Hát a karakter modorod lehetne javítani, meg önuralmon, empátia. Na, el is fogyott? Hát akkor mi a takarítsd el? Aztán mehetsz vécére. Szeretné egy boldog üzenetet küldeni, de kinek küldjünk boldog üzenetet? Happy text. Kinek küldjünk üzenetet? Kivel vagy egyébként? Van valamelyik munkatársadnak, várjunk, csak küldhetnél. Mondjuk Nina Calientének, mert tök rendes volt. Neki teljesen küldhetnénk. De úgy látom, hogy Arnemmel lefeküdt aludni. Hát nem vagy álmos amúgy, dehogy nem. Jó, akkor olvass el Jacobnak. Mit szeretnél? Egy trükköset játszon. Hát komolyan, ez a miért doboz? Hát alig van pénzetek. Ülej meg valakit. Na, lehet nem tud. Akkor tudod mit? Akkor csak... akkor megy... valamiért szerint a püss állat, mert hogy valamiért nem tud. Menni, olvasni neki. Ugye, csak milyen a kicsit fölköltenénk. Kis házas életet azért élhetnétek. Gyere. És akkor még, ugye ez kell nekünk, itt még van három. Amit... Ja, és akkor... Ezt nem értem, tehát... Ja, de értem. Akkor... Mi ez? Szociálete? Ütterelite. És végignézem, hogy
Egyébként itt nincs benne. Itt van Kokó. Kokó, neked nem tudjuk ezt odaadni? Hát nem tudom, hogy ezt... És ha ide leteszem, Kokó, te nem tudod, akkor itt... Ja, nem tudlak ide hívni. És ha itt hagyom? Hát, ha megeszi. Ó, most mindenki ide jött anyához. Most hova mész? Te most konkrétan hova? Ja, a kutyához. Gondolom én. Mondjuk mehetné egy kicsit... Aha, tutira. Hát mit csináltál itten? Kiképzés, beszéljé. Nem tudsz beszélni? Hanem, jó van, akkor tudom, gyere aludjál. Megint beakadt ez a valami itten. Elküldöd amúgy, amit én mondtam neked? El. Ezt meg... Várjátok azt, hogy is kell. Ezt vagy el tudom adni. Adakozni. Ajándékba adni. Viszont nem sokára karácsony van. Lehet, hogy azt még nincs karácsony. Ó, még messze van a karácsony. De egyébként azt nézem, a napok azok nem rendesen vannak beállítva. Átlagos, de... Öregedés, irányított szín. Minden. Na, csak most megnéztem. Na, nézzünk tőle, mi újság van, de téged veled. Készíts egy appot, hát te, aztán... Neked mi bajod van? Te valamiért nem alszik. Gyere, aludj már. Valamiért föl kell itt. De cukik, adtak egymásnak egy pozét. Te nem tudsz csinálni egy appot. Most tudom, hogy pont beszélgettek, de... Madolja a játékot. Madoljad a játékot. Ó, neked meg... Bizalmas viccet. Ó, mik... Ökobarát. Jó, szerintem... Nem is tudom, hogy... 10-es szintre még kell az... Majd ezt a jártasságot, de szerintem őt még elküldöm aludni. Hát, ha tudsz aludni egy kicsit. Aztán ezt maximum visszarakom, mert úgy látom, ezt hiába adtam a kutyának. Valamiért ezt nem lehet. Nem értem, hogy miért nem. Hol van? Nem tudom, hogy kész is vagy a modulással. Lehet, hogy addig appot nem csináltam, még nem tudom, hogy a szinten van, nem is tudom, hogy a szinten van, és programoznia kell. Akkor tudom, hogy akkor programozzál. Gyere, gyakorold még a programozást. Hanyas szinten vagy a programozásban? 4-es. Akkor lehet az 5-ös szint kell ahhoz, hogy lehessen neki... És ezt gyorsan akartam mondani. Appot tudjon csinálni. De egyébként mikor mentek dolgozni? 4 óra múlva mész dolgozni? Ú, akkor... Megvárom, míg teljesen készen, vagy aztán azt csinálsz, amit akarsz. Ő is 3 óra múlva megy dolgozni.
Hát aludjon, mert akkor legalább nem kell olyat venni. Enni ott is tud, pisilni ott is tud. De úgy látom, hogy fel is kelt. Na, te gyerek. Vizsgáld meg a tipegőt, mi van vele. Te meg lehet jó, te meg itt jó lesz, te meg menj el fürödni, mert úgy látom, hogy itt bajok lesznek. Ja, és ő valamiért nem alszik, tehát kijön az ágyból és föl kell. Megfürdett a gyereket, de cuki. De koszos, ezt meg kell takarítani utána. Üldesd meg a gyereket. Jó, apuka, te is meg tudod ezt ugye tisztítani. Na, ne itt mesztelenül bulizzál, hanem tisztíts meg. Aha, hát gondoltam. Na most megnézem, hogy mi van itt, hogy miért nem tud aludni a gyerek. Kapcsoljuk be egy altatót. Te nem tudod bekapcsolni, csak anyát tudja, mi? Vagy apád. Kapcsolja be, altató. És megvárom, hogy mi, hogy miért, hogy föl kell. A kutya nem hagyja. Na már. Na most alszik. Jó, menjetek egy kicsit sétálni, rövid lépésbe, gyere. Na, megjöttek a levelek is. Neked mikor kell menni dolgozni? 7 perc múlva, hát akkor. Sajnos a kutya sétáltatásnak itt lőttek. Mert megyünk dolgozni, mert nyilván elő kell, hogy léptessék. Na nézzük, mi a mai feladatunk. Árnám is elment dolgozni. A gyerek meg elment a bőcsödébe. Bocsánat, ez a mikrofonom volt. Kever kígyó olaj szérumot. Figyelj, te oda ne menjél, jó? Nem érdekel, hogy hova akarsz menni. Megpróbálunk kígyó szérumot keverni, amihez margaréta kell. Itt van margarétánk. Na, halljátok, ezt leeddiklem. Hát lehet, akkor mégis számítógép kell, és akkor vennünk kell valamit. Vásároljunk magokat. Virágmagokat. Tehát eljövünk egyébként ide költeni. Állati jó. Na. Nyisd ki. Hát persze, hogy nem azt kaptunk. Figyú. Most tudom, hogy tök jól esik beszélgetni, de dolog van. Ez mi? Fiatalító. De igen, azt azért vettem, emlékszem, hogy ha nem sikerül az életcélt megvalósítani, akkor... Tehát ezt miért nem bontottad ki? Tehát imádom, hogy percek, idők, hosszú idők telnek el addig, amíg csinál valamit. Nagyon. És ez a csillagvirág. Hát, ezzel semmit nem tud csinálni. De kígyó olajat kell, úgyhogy ez tök mindegy. Jó. Akkor keressük meg Jordant, meg utasítsunk valakit kertészkedésre.
mondjuk őt utasítsuk kertészkedésre, vagy nem is ismerjük, akkor nem is tudjuk utasítani, akkor viszont őt, Jordan, munkát vitassuk meg Jordannal. Azt mondja, hogy munka megvitatása, gyere. Gyere Jordanhoz. Ha más nem tudunk, sajnos más nem tudunk megcsinálni, hát aki ad majd egy olyat. Ó, a kommunikáció 4-es szintjére ment a kis... Ups, eltűnt a színem, láttátok? Hulabuli volt. Csevegjen Jordannal. Tehát most is ezt csinálj, cseveg. Kérünk egy filmet. Jó, ez nem csevegésnek számított. Csevegjünk. Beszélgessünk. Jó, és akkor kaptunk. Figyelj, de nem menj már el, mert téged akarunk utasítani, akármilyen nagy arccal is mész, de az hogy is kell? Vagy őt nem most utasíthatjuk? Panaszkodni a szerelmi életéről. Hát... nincs szükség a növények gondozására. Hogy mi? Ez most nekem egy kicsit fura. Figyelj, mit szeretnéd csinálni? Használjad, jó, használd a vécét. Hát nem tudom. Nem tudom, hogy tudnánk... még vegyek akkor esetleg, még vegyek virágot? Hát, hogyha van közt, lehet, hogy nem is a virágok közt van. Na, várjátok, akkor mindjárt vásárolok megint vetőmagot. És akkor veszed ilyet, meg hezből ezek kettőt. Már csak közte lesz. Oké, nyisd ki a csomagot. Mi a? Léci? Nyisd ki. Nem. Jó, ezt az almát, ezt meg is eheted. Meg ezt is. Ez margarita? Nem, ez krizantén. Hát... na, ilyet is tud. Minden tud, forró vöröset. Hát, mit csinálnak? Dühössé teheted. Éhessé teheted. A kigyólaj mit tud? Bármilyen betegségből ki tudunk gyógyulni. Hát pedig az nagyon jó lenne, na akkor addig vásárolunk, míg egy margaréta nem lesz. Nem is tudom, hogy hol lehet kapni margarétát. Vásároljunk tovább. Veszünk gyümölcsöt, és ilyet is milyen van. Vegeta, ilyet. Jó, hogy ilyet, ennyi minden nem tudunk venni, de elköltjük konkrétan az összes pénzünket. Jó. Közben egyé. Léci. Mozdulj már meg. Hát, ezt nem hiszem, minden van gomba, meg nem tudom mi, de nincs. Fogadjunk, mert mindent lehetsen, azt hittem, nem. Várd meg akkor ezt. Nem tudom, akkor mossa a kezet. A fogat is. Na jó, folytassuk a szatellit tányért.
Legalább azt csináljuk meg. De ez jó, hogy be lehet fejezni. Azt hittem, hogy ez teljesen oda is veszett. Hát nem tudom. Nem tudom, hogy hogy fogunk tudni előrelépni. De egyáltalán nem úgy néz ki, mint hogyha azt ne beszélgessünk a robottal, mint aki most annyira toppon áll a munkájában. Lehet, hogy nem jövünk el. Tehát lehet, legközelebb nem jövök el, hanem elküldöm. De nyilván azt már nem ebben a részben, mert nem akarok olyan túl hosszú részt. Viszont a következő részben még azt gondoltam ki, hogy ezt meg kéne csinálni, mert ez, ha jól tudom, az utolsó. Igen. Hogy ezt nagyon rá kéne erre mennünk. Viszont nem lesz neki ez szabad. Még egy napot dolgozik, na akkor ott elküldjük. És utána meg szabad napja lesz, akkor pedig megcsináljuk azt az életcélt, legalább azzal haladjunk. Na, megcsináltuk a szatellittányért, de jó. Ide kirakjuk. Hát, hogyha beadja, hogy ezt indítsuk be. Megint nagyon fáradt. Rettentő fáradt, de már nem akarok adni, most már hazamegy és alszik. Na, beszélgessél még, beszélgessetek. Ja, de ja, már volt be. Kér egy fémet egy munkatárstól. Jó van. Hát, szerintem jó. Még jó, hogy egész jobban vagyunk ember, vagy a munkatársakkal, és akkor tudunk így spontán kérni. Így csak adsz egy fémet, mert most ez van. Téged nem tudlak utasítani? Van már annyink? Nem, még mindig nem. Ja, azért nem tudunk, mert nincs gond. Na, úristen, de egy idióta vagyok. Na, akkor csak bemaradunk még mindig egy kicsit. És... Na, várjatok, akkor teszünk ide. Mindjárt teszek még ide. Jó, teszünk ide, beültetünk, és akkor már tudjuk utasítani. Hát ez már az volt a konkrétan a probléma, hogy mit tudok ide ültetni. Szőlőt tudod oda ültetni? Jó. Hogy nem volt mit gondozni, hát nem is figyeltem erre. Hát. Jó, és akkor most már tutira fogsz tudni utasítani. Igaz, mi tovább leszünk bent. Nem. Akkor nekünk kell elültetni, és addigra meg már hazamennek. Aj, ültesd el. Gyere! De nem öntözheted meg. Aha, 423 szimolaunt keresett az urunk, hát a férje? Hát ez nagyon jó. Igen, Jacobot visszahozták. Oké. Jó. Gyorsan még... Téged nem. Azt hiszem, hogy kit tudnánk gyors utasítani. Téged tudunk. Ninát. Nina, téged kell utasít a kertészkedésre. Ó, hogy ezt nem figyeltem. Elnálud, kérlek. Még bírd ki. Csak amíg megcsinálod, old meg. És nem. Jó, feküdjél le. Mégis mész haza. Hát láttatok amennyire. Most ez valahogy nem jött össze. Ez egy ilyen nap. Ez egy rossz munkanap. Csak ki ne rúgjanak. Nem is figyeltem, hogy a teljes közepes, hát az jó, az még jobb, mert lejjebb van, akkor az a nagyobb valószínűsége, hogy kirúgnak, így legalább nem. Jó. Hát igen, szokásos 65 szimulant kaptuk. Oké, hát nyilván te álmos vagy is, hogy mennyire aludjál akkor, de figyelj csak, mielőtt elmész, ezt vedd már ki. Jó, ezt tudom, hogy még fáradt vagy, de ezek a bagok. Gyere aludni. És megpróbálom, hát a sikerül.
Nem? Ez a kettő, nem? Még lenni kell még. Három volt, kettő volt. Aha, nem. Mindeket már küldtünk. Jó, akkor ezt a részét hagyom abba. Köszönöm szépen ezt a részt. Megnéztétek, és akkor innen folytatjuk. Sziasztok!